Shalom Erev Tov, jó estét kívánok mindannyiuknak! Önök a Magyar Zsidó Hősök programsorozat 2022 Szeles Hanna emlékév 100 különleges élete című emlékműsort tekinthetik meg ma este. A mai különleges előadás Szeles Hanna egy bátor magyar zsidó hősnő előtt tisztelet születésének 100. évfordulója alkalmából, amelyet életútja hagyott a mai fiatal zsidó és nem zsidó nemzedékekre. Programsorozatunk másfél órában mutatja be életének olyan részleteit, amelyek kevésbé ismertek. Mindezt változatos irodalmi, történeti, zenei, illetve színházi darab összeállítás keretében. A Nemzeti Kulturális Alap által támogatott Szeles Hannáról szóló programmal szeretnénk példaképet állítani a mai fiatal generációk elé. Születésének 100. évfordulója alkalmával szeretnénk elérni, hogy a hazai közönség is jobban megismerhesse magát az embert, a hősnőt, és nem utolsó sorban életpályáját, levelezéseit, és maga nemében egyedi és magában ragadó verseit is, melyeket már több kontinensen számos nyelvre lefordítottak. Az emlékműsorban együtt jelenik meg a zsidó vallás, a zsidó kultúra, amely nagyban elősegíti a kultúrát és a nemzedékek közti párbeszédet. Az előadás különleges képet ad a vészkorszak tragikus eseményének kevésbé, vagy éppen egyáltalán nem ismert mozzanatairól. A magyar kormány elkötelezett támogatója a hazai zsidó hagyományoknak és a kultúráknak. Ezen programsorozatunk is egy új, egyedi megközelítésben hozza a mindenkori fiatal nemzedékek elé nem csak a magyar holokauszt emlékezést, hanem a magyar zsidóság hagyományait és kultúráját. Ezen programsorozat az NKA által támogatott zsidó kulturális programoknak egyedi kiegészítése, melyhez köszönjük támogatásukat, együttműködésüket. Az emlékműsor Szeles Hanna és bajtársai emlékére elhangzó gyászimával kezdődik, majd ezt követően dr. Robert Péter történeti előadását tekinthetik meg, melynek címe Szeles Hanna különleges élete. Ezután Szeles Hanna levelezéséből, illetve verseiből élőzenei kísérettel láthatnak összeállítást. Az est kiemelkedő részeként lesz látható először Szeles Hanna a Hegedű című színművének keresztmetszete. A program zárásaként az Avinu Trio együttes magyar zsidó izraeli örökzöldjei és liturgikus dallamai hallgathatják meg. Közreműködnek Gergely Zsófia, Bunyec Anna, Szalai Eszter Barbara, Illés Tamás, Horváth László, Pap László, Rosenfeld Dániel Imre, a Kazán István Kamaraszínház tagjai, Neumark Zoltán, Horváth József és Mezei Gábor. Az emlékműsor dramaturg rendezője Kriszt László. Első levél. Drága anyukám, hogy mindketten minél hamarabb élvezzük ennek a remek kis írógépnek az előnyeit, még itt a vonaton elkezdek írni, amit talán még a határ előtt fogok feladni, mert később már csak levelező lapokra és a sűrűnyben rendezkedem be. Bizony, anyukám, nagyon nehéz volt az a perc, amikor elindult a vonat, és nem bírtam magamba tartani. Hiába volt olyan nagy öröm nekem ez az utazás. Ez az a perc, amikor az ember elfelejt minden álmot, tervet, reményt. Én legalábbis abban a percben azt éreztem, hogy tőled hosszú időre el kell válnom. A többi búcsú nem volt annyira nehéz. Talán amikor a kisházból eljöttünk, az is fájó volt, hiszen az félig meddig részese volt az eddigi életemnek, de az volt a könnyebbik része. Hogy a másik milyen volt, minek azt részletesen megírni, hiszen te igazán tudod. Bármennyire is lefoglalnak a tervek és az utazás, gondolataim folyton és folyton visszatérnek hozzád lélekben. Ne haragudj, anyukám, hogy ilyen üres ez a levél. Ha nagyon sokat szeretne az ember mondani, akkor nincs szó, legfeljebb három. Drága édesanyám, szeretlek! Második levél. Drága anyukám, Konstantinápolyban áll a hajunk, a fedélzeten a géppel a térdemen írok. Remélem, konstancai sürgönyömet megkaptad, és nem aggódtál miattam. Igazán nem is lett volna erre semmi ok, a legnagyobb rendben ment le az út. A hajó élet végtelenül kellemes, és a kabin is elég kényelmes. Ma reggel már 6-kor felkeltem, mert nem bírtam az ágyban maradni, amikor megláttam, hogy milyen gyönyörű a napfelkelte. Mászkáltam fent a hajón, végig az összes osztályon. Már körülbelül ismerem a hajót, de azért néha még nehezen találom a kabinomat. A zsidó utasok legnagyobb része ereci, akik rokoni látogatásról térnek vissza. Van sok ereci gyerek is, édes kis pofák, csak héberül tudnak. Általában nagyon sokan beszélnek héberül, és én megragadok minden lehetőséget, hogy minél jobban belejöjjek.
a kinti életről különbözőképpen vélekednek, velem együtt sokan mennek valamelyik kibucba. Annyi tény, hogy mindenki nagyon várja már, hogy ott legyünk. Olyan gyönyörű a táj, hogy kár egy percet is mulasztani belőle. Azt hiszem, hamarosan Athénban leszünk már. Harmadik levél. Drága anyukám, itt vagyok, megérkeztem. Kezdjük a jelenlegi napi beosztásommal. 17:30 szól a csengő. A szobánkban van mosdó, így kényelmesen fogatmosok, megmosdom, hosszú nadrágot, magas cipőt, blúzt, fejkendőt veszek fel. 6:00 újra szól a csengő, órára kell menni. Eddig 4 tantárgyból voltak óráink. Kémia, botanika, általános mezőgazdaság és gyümölcsöskert, de tanulok héberül is. 7:00 vége az első órának, és megyünk reggelizni. A reggeli tea, paradicsom, vaj, sajt, kenyér. Ezen a héten rajtam a sor a szobatakarításában, ezt a reggeli után kezdem el. A munka a gyümölcsösben különböző. Jelenleg az olajbogyószedésben dolgozom. Könnyű, de egy kicsit unalmas munka. 12-ig dolgozunk, azután megyünk ebédelni. Egy asztalnál 10 ülünk, az asztalok fehér linoleummal vannak borítva, az ablost csak szombaton tesszük fel. 13:30 kezdődik a délutáni munkánk, így 1 óra pihenő van. Ilyenkor tanulok, vagy olvasom a tőletek kapott leveleket. Az uzsonna után 15:30 már újra óra van. 19:30 vacsora, utána rádió híreket hallgatunk, de innen nagyon szoktam figyelni, mert még nem értem teljesen jól a hébert, és nem is nagyon érdekelnek. Ég tudja, nagyon messze van innen Európa. Csak amit Magyarországról mondanak, az érdekel, no meg az itteni hírek. Na, mostanra eleget írtam. Milliószor csókollak mindnyájatokat. 4. levél. Drága anyukám! Ma elég nehezen bírtam rá magam az írásra, mert úgy érzem, hogy átfogó levelet vársz tőlem. Hát legyen! Az emberek, az életformák, a sorsok és a tájak annyira változatosak itt, mint talán kevés helyen. Az első generációt bizonyos fokig meghatározza, hogy honnan jöttek. A kultúra, a szokások különbözőek, de ezek a különbségek nem okoznak ellentéteket. A második generációnál pedig teljesen elsimulnak már. Az életformáról nagy részt tudtok. A Nahalal az igazából egy falu. Itt azt mondják, hogy a mosákban sokkal nehezebb az élet, mint mi nálunk a kibucban. Ahogy végig gondolok közel 1 hónapos élményeimen, olyan nehezen tudom kiválasztani, hogy mi az, amit ezúttal megírjak. Számomra a legszebb a péntek este. Vacsora előtt Oneg Sábbát van, énekkel, zenével. Utána finom vacsora, és este 11-ig nyitva van a kapu. Ezt az időt mindenki tetszése szerint tölti el, de legtöbben órát táncolnak. Még talán annyit elmondok, hogy azok a részletek, amikben itt érünk, a héber szó, az újság, a rádió, a munkánk, a szombatjaink visznek minket azokhoz a célokhoz, amit mindannyian kitűztünk magunk elé. Meleg salommal üdvözöllek mindnyájatokat! 5. levél. Drága anyukám! A születésnapommal kapcsolatban kérdezted utóbbi leveledben, hogy elégedett vagyok-e. Ha leszámítom a legnehezebb pontot, hogy ti milyen messze vagytok, nyugodtan állíthatom, hogy igen. Úgy érzem, hogy 1 év elteltével nagyon sokat tanultam, túl az iskola anyagán, és ha újra döntenem kellene az aliáról, ugyanezt tenném. Örülök, hogy itt élhetek, és most tudom már, hogy mikor Eretz Izraelre, azt mondtam otthon, nem volt frázis. 6. levél. Drága anyukám, minden bevezetés nélkül a fő dologról akarok írni. E pillanatban nagyszerű lehetőség van, hogy elgyere hozzám. Én itt az összes lépést megtettem, és lehet, hogy nagyon rövid időn belül magamhoz ölelhetlek. Tudom, hogy nagyon hirtelen a dolog, de nem szabad haboznod. Minden nap drága, és lehet, hogy az út bezárul, vagy más nehézségek támadnak. Édesanyám, légy bátor és gyors, ne akadályozzanak anyagi kérdések. Az egyetlen fontos, hogy te gyere. Képtelen vagyok most másról is írni. Kimondhatatlan szeretettel ölellek és csókollak. 7. levél. Drága Misi bácsi, ez a levelem lehet, hogy utolsó lesz, habár nem annak számom. Most nem magyarázhatom meg részletesen az okát, de remélem Katona gyámleányát megérti. Édesanyámmal illetőleg terveim nem változtak meg, ellenkezőleg. Egy olyan új helyzetbe kerültem, amely gyökeresen megváltoztatja az eddigi életemet, ezért megeshet, hogy anyuka jövetelekor én az országon kívül leszek. Még egy fontos közölnivalomban arra az esetre, ha édesanyám jövetelekor nem lennék az országban. Szeretném, hogy Misi bácsi tudjon a Káéknál lévő bőröndömről, amiben benne van minden személyes tárgyam. Kérem, ne csodálkozzon ezen a végrendeletszerű hangon. Sok mindent megértem az eltöltött 4 év alatt, és megértem arra, hogy még többet tegyek az új hazámért, s ha ez veszéllyel jár,
akkor azt is vállalja. Sok-sok meleg üdvözlettel és igaz köszönettel. Hanna Szenes. Amikor Hannáról kérdeznek, összemosódnak a történések. Most, hogy visszaemlékezem, annyira távol van, és mégis annyira közel. A Konti utcai női fogházban voltam. Azok a pillanatok bevésültek nem csak a zsigereimbe, hanem a lelkembe is. 1944. november 7-én találkoztam vele utoljára. Amikor behozták, a teste és az arca tele volt zúzódásokkal. Láttam, hogy megkínozták. Csak a szeme volt a régi. Az csillogott, mint amikor annó készült a kibuncba. Később annyit megtudtam, hogy a verések és megaláztatások dacára sem árulta el az ejtőernyővel ledobott rádióadó titkos kódját. Azt gondolom, hogy ezzel vívta ki leginkább a társai tiszteletét. Hanna látványa sokkolt, de ami ezután történt, az még jobban. Egy Simon nevű hadbíró ügyész közölte Hannával a halálos ítéletet, és megkérdezte tőle, kíván-e kegyelmet kérni. Hanna nem kért kegyelmet. Azt mondta, nem könyörgök gyilkos hóhéroknak, maguktól nem kérek kegyelmet. Kivégzésekor nem engedte, hogy bekössék a szemét. Egyszer valaki azt mondta nekem Budapesten, Hanna volt a magyar zsidóság hattyúdala. De ez nem így lett, mert Hanna az újkor szimbólumává vált. Ő képviselte a magyar zsidóság visszatérését népünkhöz, őseink földjére. Hanna bátorsága útmutató fénye lett a magyar zsidóságnak, melynek a megmentésére indult el, s amelynek oltárán a vére omlott. Később, amikor a Konti utcában visszaadták nekem Hanna néhány ott maradt holmiát, ruhái között két kicsiny cetlit találtam. Az egyikre ez volt írva. Drága anyukám, nem tudok mit mondani. Millió köszönet. Bocsáss meg, ha lehet. Te tudod most, miért nem kellenek szavak. Végtelen szeretettel. Lányod. Most szeretnék valamit mondani. Valamit, ami több, mint a szó. Tarkább a színnél, zengőbb a rímnél, amit nem mondott előttem millió. Valamit. Hallgat köröttem a föld, várakozom bámul rám az erdő, kíváncsian néz rám az ég is. Minden hallgat. És hallgatok én is. És kitartás babérja. Egy volna csak ki megérdemelni. Egyedül az édesanyja. Legyen szívetekben hála, és ajkatokon ima, ha halljátok a legszebb szót. Édesanyja. Hősi képek, eltünelezett ősi népek. Volt fáraó, volt görög uralom, s nem törhetett meg minket semmilyen hatalom. Vittük a tórát, vittük velünk,
abból merítettük minden hitünk. És mentünk a pusztán, éhezve, szomjazva, de velünk volt Isten, nem voltunk elhagyva. És mi, kik ilyen ősöktől származunk, nem csüggedünk, mi tovább harcolunk. Hisz biztatóan itt a gyertyafény, ne csüggedj Izrael, van még remény. Mikor a szemünket könnyek borítják, torkunkat vaskezek összeszorítják, szánk széle kínosan megremeg, azt mondjuk, sírunk mi emberek, s az arcunkon gyöngycseppek futnak, én nem tudom, hogy hová jutnak, de mind ég, folytogat és fáj, s a lelkünkön barázdát válj. E könnyek, melyek felfeltörnek, úgy kínoznak és meggyötörnek, a mosolyunkat megtapossák, de a lelkünket tisztára mossák. Messze, messze elmaradtak emberek. Milyen végtelenre tágultak a tengerek. Milyen távol tűntek, tarka, táncos évek. Milyen vágyat lett a bátor, büszke ének. Milyen messze, milyen vágyat. És a fényt, a melengető napot, két csillogó szempár. Háborút, romlást nem akartam én. Nem, nem akartam. De ha sorsom, hogy éljek mámon, pusztuláskor, vérontásban, hát Istennek legyen hála, hogy megadatott itten élnem, s meghalnom érted hazám, földem. Amikor kezembe került az 1954-ben Tel Avivi kiadásban megjelent Szenes Anna élete, küldetése és halála című könyv, eredetileg a levelezése és a versei érdekeltek. Később kíváncsi lettem egy 23 éves magyar származású zsidó lány szűkre szabott életére, tragikus halálára,
s leginkább arra a lehetőségre, amelyet csak akkor ismerhettünk volna meg, ha az életét meg tudta volna élni, ha lehetőséget kapott volna arra, hogy tanuljon, fejlődjön, családot alapítson. Ebben az esetben megadatott volna neki a jövőben, hogy értelmiségiként egy senki máshoz nem hasonlítható költő-íróvá érjen. De tudjuk, hogy nem csak Szenes Hannának, hanem egy egész zsidó nemzedéknek nem adatott meg ez a legalapvetőbb emberi minimum. Levelezése, versei, s majd a kísérletnek szánt színműve, a hegedű, azt a benyomást hozta bennem felszínre, hogy a II. Világháború következményeként egy különleges emberi és írói karrier lehetősége vált semmivé. És ebből a nézőpontból tekintve teljesen mindegy, hogy Magyarországon vagy Izraelben. A kibucról szóló színműve az álomszerű mélységből előbukkanó emberi közösség iránti igényt, az egyén önkiteljesítésének küzdelmeit, az örök jóra valóra törekvést, a zsigerből jövő új haza megélését és a fiatalság egyik legnagyobb csodáját, a szerelem vágyának kivetítését közvetítette számomra. Ez sarkalt arra, hogy színpadra alkalmazzam az egyetlen kibucról szóló színművét, azt kiegészítsem édesanyjával való levelezésével, beszúrásszerűen hozzáadjak a verseiből, majd autentikus zsidó dalok hegedűn történő zenei kíséretén keresztül megvalósítsak egy róla szóló különleges estét. A Szenes Hanna rövidre szabott életét tükröző és a hátrahagyott írásait felhasználó színházi előadás nem csak őt hozza a mai néző elé, hanem egy egész elveszett zsidó nemzedék érzéseit, tehetségét, tudását, vágyait is tükrözi. Arra az elveszett lehetőségre mutat rá, amely a mai napig vérveszteségként tornyosul nem csak Magyarország, nem csak Izrael állam, hanem egész Európa felett örök mementóként. Kriszt László, dramaturg rendező. Miért viszed azt az ócska blúzt? Miért nem? Munkára kitűnő lesz. Anyukám, nem akarod megérteni, hogy nem bába megyek. Ott amúgy is más ruhákra lesz szükségem. Várjál, ez biztos Ella néni lesz. Halló? Nem, én is csak most tudtam meg. Még nem tudom, hogy holnap vagy holnap után. Nem, nincs mi aggódni. Nem lesz semmi gond, csoportban utazunk. Minden rendben lesz. Csókolom. Na, megsértődött? Na, nem vette jó néven, hogy mástól kellett megtudnia a dolgot. Biztos a Rosenfeldtől tudta meg, az olyan pletykás. Azt mondta, hogy nagyon figyeljek a hőségre, mert Palesztinában iszonyatos forróság van, sokan hőgutát kapnak. Azt mondta, ne legyek én az első aliázó, aki fejre esik. Nagyon vicces ez a Rosenfeld bácsi. Vicces és pletykás. Neki sosem sikerült aliázni. Anyukám, miért nem akarják megérteni, hogy az, ami nekik csak állom, én azt meg szeretném valósítani? Hogy én új életet akarok magamnak, nem olyat, ami nekik jutott. Miért ilyen értetlenek? Nézd, Judit, nincs jogom ahhoz, hogy visszatartsalak. Látom, hogy nagyon el akarsz innen menni. Bár azt most sem értem, hogy mi hiányzik itt neked annyira. De anyukám, hogy mondhatsz ilyet? Tudod, hogy mennyire fontos vagy nekem? Végül is igazad van. Ha elvágysz itthonról, és reméled, hogy ott megtalálod a hazádat, akkor adja az örökkévaló, hogy úgy legyen. Köszönöm, hogy te legalább megértesz. Bár azt most sem értem, hogy miért pont egy kibucba kell menned. Mi van ott olyan, ami máshol nincs? Jaj, anyukám, nem értette ezt. Itthon tanulhatok, dolgozhatok, férhez mehetek. De hazát csak ott építhetek. És mi lesz a hegedüléssel? Hát, egyelőre félbeszakítva, de majd játszom a társaimnak. Félbeszakítod? De hát kicsikorod óta ez volt az életed, ez volt az álmod, és csak úgy lemondasz róla? Majd munka után fogok játszani. És mi lesz a megkezdett zeneakadémiával? Hát az egyelőre félbeszakítva, de majd játszom a társaimnak. Valaki kopogott, beengedem. Kezdj Csokost elnyeni. Szervusz, Judit. Tehát igaz. Valóban elutazol. Sehogy sem akartam elhinni Gyurinak. Tulajdonképpen hova utazol? Palesztinába. Tehát igaz. Gyuri is valami e félét mondott.
Én arra gondoltam, ha már kirándulnék, akkor Kelet vagy Egyiptom, az sokkal érdekesebb, vonzóbb hely, mint Palesztina, bár Jeruzsálem is igen egzotikus hely, ahogy hallottam. Nézd, én nem kirándulásra megyek, és nem Egyiptomba, hanem végleg ott maradok. Többet nem jövök vissza. Soha sem jössz vissza? Komoly? Egyáltalán? Mondd, hallottál már te a cionizmusról? Persze. Azért hagysz bennünket el, mert mi nem voltunk hajlandók aliázni. De most hogy jön ide? Hát én most arra eljutottam odáig, hogy hatörik, ha szakad nekem ott a helyem. De hát ott nincsen semmi. Ez egy kopár hely. Kövek, sivatag, kövek, az megint sivatag. Hát éppen ezért megyek oda, hogy ez a valamikor virágzó föld újra kivirágozzon. Sajnálom, hogy te sem értesz meg. Na jó. Bocsáss meg, ha zavartalak. Amúgy is sietnem kell. Azért írjál néha. Mindenről. Sok szerencsét. Kedig csókom, Stern néni. Szégyellem magam, hogy valaha ő volt az iskolatársam. Ne is törődj vele, ő már csak ilyen. Viszont érted, jobban aggódom, mert azt hiszed, hogy már angyalokra lesz. Nem remélek angyalokat, hanem inkább embereket. Méghozzá igaz embereket. Betege vagyok az izmusoknak, mint a szocializmus, a kommunizmus, az anarchizmus, a fatalizmus, a cionizmus, és így tovább a végtelenségig. Hát ezekre már sosem lesz valamilyen ellenszer. Artúr bácsi, drága Artúr bácsi! Hagyd, hogy előbb befejeztessem, aztán átmehetsz ellentámadásba. Mert hogy egyszer engem is eldobott a betegség az anarchizmus formájában. Még egyetemi hallgatókoromban. Persze csak addig, amíg apám el nem határozta, hogy egy fillért sem ad többet. Akkor aztán, képzelj, csodát! Teljesen kigyógyultam. Még gyógyszer sem kellett. Látod, lányom? Ezt kellett volna szabadalmaztatnom. Akkor aztán ma még gazdagabb lennék. Na szóval, te is meg fogod változtatni a véleményedet, mint annyi a mások. A különbség csak az, hogy te itthon maradtál az izmusoddal, Judit pedig a tengeren túlra megy, és nem fog többet visszajönni. Rákom-bákom, kicsit világot lát, beleszippant Jeruzsálem rozsdás levegőjébe, és aztán, ha elege lett belőle, akkor visszajön. Vissza? Ide? Azok közé, akik a nácik oldalán üvöltik, hogy üsd a zsidót? No de Juditkám, ne túlozzuk el a dolgokat. Igaz, vannak üzleti nehézségek. A kutya nácik pedig még hangosabban ugatnak, de sohasem fognak hatalomra kerülni. Efelől biztosítanak. Hát nincs mit aggódni. Bár csak igazad lenne, Artúr bácsi. Na már megint egy izmus. Pesszimizmus! Maga mindenből gúnytűz, Artúr bácsi. De tudja mit? Most már amúgy sincs idő elmagyarázni, hogy a mi izmusunk több ifjúsági képzelődésnél. Ez számunkra élethalál kérdés. De tudja mi? Nem csak nekünk az, hanem magának is. Anélkül, hogy tudna róla. Na ide figyelj! A ti cionizmusotok nagyon veszélyes a mi számunkra. Ti ugyanis azt akarjátok, mint az antiszemiták. Zsidó nép, hagyd el az országot. Azt az országot, ahol századok óta élsz. Ahol a jövőtöket építettétek. Ahol a véreteket ontottátok, ahol leunyhatjátok a szemeteket. Haj, legalább az utolsó napon ne veszek egyetek, kérlek! Artúr, tudod, hogy a Juditot nem fogod tudni meggyőzni, mert a Juditot nem lehet meggyőzni. Főleg, ha Cionról van szó. Hát, ha nem, hát nem. Hitre ott! Cvi, mondd gyorsan, mi újság az utazást illetően? Ugye minden készen áll? Azért jöttem, hogy elmondjam. Az útlevél rendben van, a hajójegy rendben van, az egészségügyi papírok is rendben vannak. Egy szóval, minden rendben van. Holnap délben indulunk. Holnap délben? Anyus, hallod? Minden rendben van. Holnap utazunk. Hallottad mit? Hogy Judit szerelmes Cvibe? Nem hallottam, láttam. Láttad? Hát, hogy véletlenül, hangsúlyozom, véletlenül. Ah, természetesen. Szóval éppen akkor sétált ma a pihenőpark egyik eldugott részénél, amikor Judit bejut a naplójába, és az hangosan felolvasta, mi úgy de izgi. De nem mondhatom el neked, mert miután lebuktam, megeskedett, hogy nem árulom el a titkát senkinek. De én nem senki vagyok, én a legjobb barátnőd vagyok. Nem, Eszter, most az egyszer még neked sem. Jó, ide figyelj, ha nem mondod el, akkor esküszöm, hogy holnap reggel még a kibuc rádió is ezt fogja harsogni. Ide figyelj, Eszter, nem lehetsz ennyire önző, hát te sosem voltál szerelmes. Mibe igen?
Na, az már annyira régen volt, hogy már el is felejtettem. Akkor légy olyan szíves és hozd fel magadban újra. Jó, várjál. Mire? Hogy újra felhozzam magam. Lányok! Igyekezzetek! Nem sokára kezdődik a gyűlés. Ne légy türelmetlen, látod, hogy igyekszünk. Ha ti mondjátok! Na, hallottátok, hogy Judit el akar hagyni bennünket? Nem, mi nem tudunk semmit. Na, akkor figyeljetek ide. No, mi van? Miért nem mondod? Nem vagyok benne biztos, hogy köztünk marad. Ugyanis nektek nagyon rossz híretek van itt a kibucban. Milyen hírünk van? Hát, hogy pletykásak vagytok. Ez felháborító. Hallgatunk, mint a sír. Na, ide figyeljetek. Na, Cvi már Budapestről ismeri Juditot. Igen, ezt tudjuk. Már azóta Tápár iránta gyengébb érzelmeket. Azért jött vele együtt ide. Igen, ezt is tudjuk. Hogy erre ne derüljön fény, ezért sokkal keményebben bánik vele, mint a többiekkel. Igen, ezt is tudjuk. Amikor Judit bejelentette, hogy kéri a kibuc tagságának felfüggesztését, Cvi összeroskadt. Igen, ezt is tudjuk. Ezért ment Galilba, hogy ultimátumot intézzen. Vagy azonnal megkapja a letelepedési engedélyt, vagy felmond a kibucba. Na lett is állnagy csete, Paté. Mindenki szaladgált össze-vissza. Nem tudták, mit tegyenek. Igen, ezt is tudjuk. Na lám, ti mindent tudtok. Akkor azt is tudjátok, hogy Cvi azért hívta ide Jeruzsálemből az impresszáriót, hogy meghallgassa Judit hegedűjátékát. Na látod, ezt még mi sem tudtuk, jobban kell figyelnünk legközelebb. Jaj, Ányéze, jaj... Ne idegesítsen már, légy szíves, jó? Figyelj, ez egy zenei impresszárió, nem pedig egy színházi ügynök. Az lényegtelen, ha engem hallott volna szavalni, elájult volna. Na látod, ez biztos. Ezt hogy érted? Sehogy. Na, menjünk, mert jönnek a többiek. És megértettétek? Egy szót sem. Hát persze, hallgatunk, mint a sír. Eszter hívd össze a lányokat, úgy zavtos híreink vannak számukra. Árja szent! Most tudta meg, hogy a szőlősben szőlő van. Hallottátok, hogy munkát kapunk az útépítésnél? Igen. Igen! Úgy hallottam, hogy a munkahivatalban öt helyet ígértek a kérdésük. Nem rossz, majd ha látom az öt embert a munkában, akkor el fog hinni. Addig nem. Rogos! Nem sokáig fogunk már tőlük függni. Nem sokára megkapjuk a letelepülést! Letelepülés! Szép álom! Szép mese! Már majd négy éve ígérik nekünk, és még mindig nem mondtuk meg. Majd mi is mesélni fogjuk az unokáinknak. És még mindig itt fogunk ülni ebben a kibucban. Na, hát elhallgattál. Nem tudod, hogy most komoly kilátások vannak Gálilban? Azok, amik a tavalyi évben voltak? Jól ismerem azokat a komoly kilátásokat. Hát akkor úgy látszik, hogy nem voltál ott a gyűlésen, amikor Áron előadta a nagy változásokat. Sziasztok! Szia, hogy az te veled jött. Külföldről? Igen. És még csak most mondod? Judit, te sírsz? Nem, nem, ellenkezőleg. Azt írja, hogy jól van, minden rendben van, és hogy büszke rám. Azt írja, hogy az összes vendégnek, akik hozzánk jönnek, felolvassa a leveleimet. Meg, hogy minden rendben van, ne aggódjak. Na látod, akkor nincs miért pityeregni. Nem, egészen van így. Nem tudja, hogy Ella néni is ír nekem. Tőle tudom, hogy anyus nagyon beteg. Szerintem Ella néni azt szeretné, hogy visszamenjek. Te nem vágyol haza? Miért kérdezed? Hát csak mert olyan gyorsan illeszkedtél be közénk, mintha mindig is itt éltél volna. Jó, hogy itt vagy, Judit. A mozgalom napján ünnepséget rendezünk. Aliza szavarni fog, a kórus is készül. Arra gondoltunk, hogy te pedig hegedülhetnél. Na, mit szólsz hozzá? Svi, egy éve nem gyakoroltam, ehhez idő kell, és az ujjaim egyszerűen nem engedelmeskedik. Gyenge kifogás, még egy teljes hónap van addig. Kapni fog szabadságot, akkor gyakorolhatsz. Svi, hagyj békén! Éppen, hogy nem hagylak. Azt akarom tudni, hogy mitől változott meg így a hozzáállásod. Amikor idejöttél, rosszul voltál, ha egy napot nem hegedülhettél. Tehát érdekel. Igen, érdekel. Amikor idejöttem, azt gondoltam, hogy a munka után fogok játszani. A munka után ugyanaz a Stern Judit leszek, akinek tehetsége van a hegedüléshez. De rá kellett jönnöm, hogy tévedtem. Már időm sem volt hozzá, és az ujjaim is, nézd, mivé változtak. Ahogy sem lehet a hegedülést vagy bármi más kicsit csinálni. Az ember valamit vagy egészen csinál, vagy sehogy. Az igazság az, hogy már türelmem sem volt hozzá. Azt hiszem, kiégtem. Judit, neked ugyanúgy harcolnod kell a fáradtsággal, mint nekünk. Judit, neked ugyanúgy harcolnod kell a fáradtsággal, a közömbösséggel, a nehéz körülményekkel, akár csak nekünk. Vagy talán adjuk fel az álmainkat, mert elfáradtunk? Vagy mert nehezek a körülmények? Ha őseink így tettek volna, ma nem beszélgetnénk itt.
Nem építenénk, még ha iszonyatos nehéz körülmények között is az új Ciont. Erre meg gondoltál? És ha nem sikerül? És ha nem tudok azon a színvonalon játszani, ahogy ti ismertek? És ha nem lesz sikerem? Nem, Judit! Önbizalommal kell belekezdened, és nem előítélettel. Hidd el, hogy a munka mellett is lehet művészeteket csinálni, még ha nehezen is. De hát ezen az új földön mi nem nehéz? Na gyere, válasszuk ki a kottár közül, mit játszanál. Mi ez a hirtelen gyűlés? Ne sürgősít! Nem olvastátok a hirdetést a tárlán? Mondd, mi a tárcsolozat? Tudni akarom, hogy nem érdemes ebbe aludni, meg nem? Több tárgy kerül megvitatásra, többek között Judit szabadsága. Miféle szabadság? Majd megtudjátok a gyűlésen, most megyek csengetni, már 8:30 múlt. Te, hallottam ezt a szabadságos? Én bizony nem? Semmit sem hallottam. Mit kell ebből a nagy ügyet csinálni? Nem megy sehová is, kész. De azért az nem úgy van. Nehogy már mi mondjuk meg neki, hogy mit csinálod és mit nem. Azok az idők már elmúltak. Csendet kérek, barátaim! Csendjük meg a tárgyalást! Csendet kérek! Nem kezdhetjük meg a tárgyalást, míg csend nem lesz! Eliezer, vezesd a jegyzőkönyvet! Már megint én! Ma este 3 ügyet kell megtárgyalnunk. De ezek között a legfontosabb, hogy társunk Judit 1 évre fel szeretné függeszteni a kibusztagságát. Judit, kérlek, indokold meg a kérelmedet! Na! Tulajdonképpen nincs sok mondani való. A tagok többsége tudja, hogy hegedültem, mielőtt az országba jöttem. Igen, ez az is. Teljesen ennek szenteltem magam. Miután elkezdtem veletek a munkát, rájöttem, hogy a körülmények nem engedik meg, hogy ugyanolyan komolyan vegyem az emélést. Mit hát én? Már teljesen lemondtam róla, amikor a mozgalom estéjére felkértek, hogy játsszak ősi zsidó dalokat. Ezt hallotta egy Tel Avivi impresszárió, és azt mondtam, hogy menjek el hozzá egy évre tanulni, mert szerinte annyira tehetséges vagyok. Sokkal töprengtem, míg végül azt határoztam el, hogy tőletek teszem függővé, elengedtek-e vagy sem. Bármi is legyen a döntés, én azt elfogadom. Hát lényegében ennyi. Na. Ki akar a tárgyhoz szólni? Eliéze, tiéd a szó. Óvatosan kell hozzáállni ez a kérdéshez, mert elmenni a kibucból éppen ebben a nehéz helyzetben nem igazán tisztességes. Másrészt, hogy mi lesz 1 év múlva, azt ma senki sem tudja. Hát, egy biztos, nekünk most munkáskezekre van szükségünk, és nem művészekre. Nem kételkedem Judit tehetségében, de ha elmegy el az 1 éves szabadságra, úgy kell értelmezni, mint aki végleg elhagy bennünket. Ezért a leghatározottabban ellenzem. Aliza kért szót, tessék. Azt szeretném mondani, illetve kérdezni, hogy miért éppen Judit? Ha Judit zenei képzésben szeretne részesülni, hát azt megteheti itt is. Nem igaz? Nem, aztán vannak itt más tehetségek, és most nem feltétlenül magamról beszélek, ha bár magamról is beszélek. Nincs mit nevetni ezen! Tehát, ha Juditnak megadjuk ezt az 1 évet, akkor akár lehetek én is a következő, aki ezt igényli, mondván a Judit is kapott szabadságot, ugyanúgy jár az én tehetségemnek is. Egy szóval ellenzem az utazást. Jó, Miriam kért szót. Azt hiszem, Aliza álláspontja egyáltalán nem helyes, ugyanis különbséget kell tennünk a pusztán önmagukat tehetségesnek tartók és az igazi tehetségek között. Hát ez kikérem magamnak, a múltkori fellépésemen például zokogott a közönség. Sírástól vagy a nevetéstől? Tehát, ha valaki tanulni szeretne, az semmiféleképpen nem szabad megakadályoznunk. Igen. Ez szerintem alapelv. Eliezer kért szót, tessék. Itt alapvető elvi kérdésekről van szó. Azért jöttünk mindannyian ebbe a leendő országba, hogy közösen teremtsünk jövőt magunknak, de legfőképp az utánunk jövő nemzedékeknek. Nem kételkedem Judit tehetségében, de a... Nem értem. Befejezted? Be. Én még röviden elmondom az álláspontomat, aztán szavazunk. Megértem Judit indokait. Komoly indokok ezek. A kibusz közösségének is fontos a kultúra, de mint hálucok, még nem áll módunkban támogatni a tehetségek kibontakoztatását, még ha fáj is a szívünk miatta. Ugyanakkor ő lenne az első. Egyfajta kísérletként, akinél kiderülne, tud-e működni egy ilyen szituáció. Igen, igen, igen. Most pedig szavazunk. Mikor kezdődik az iskola? Október elején, de már azt tanácsolták, hogy egy héttel előbb legyek ott, hogy el tudjuk rendezni a hivatalos dolgokat. Akkor már holnap utazol. Hogy megy az idő? Hát igen. Mindennek ellenére nagyon sajnálom, hogy így döntöttél. Tudom, hogy nagyon nehéz most neked is. Mi az, hogy nekem is? Csak nekem nehéz. Arra gondoltam, hogy nem adták meg a szabadságot, amit kértél. Igazuk volt. Éppen te mondod, hogy igazuk volt. Igen, mert tényleg ki tudja, hogy mi lesz egy év múlva.
Írtál már haza? Még nem. Képtelen vagyok rá. Judit, tönkreteszed magad ezzel a sok tépelődéssel. Ha egyszer elhatároztad, hogy tanulni szeretnél, akkor azt teljes szívedből vállalt fel. Aztán majd visszajössz. De éppen ez az. Ki tudja, hogy visszajövök-e? És hogyha egyszer elmegyek a bizottság határozata ellenére, akkor világos, hogy nem fogtok visszafogadni. Mi az, Judit? Te csomagolsz? Mit kérdezed? Nem látod? Elutazol, de hát a bizottság... Igen, elutazom a bizottság döntése ellenére. Hagyd, Dária, nem látod, hogy így is elég nehéz neki? De hát nem mehetsz el csak úgy. Te a kibuchoz tartozol. Nem fogsz tudni Tel Avivban élni, még ha akarnál is. Persze, ha most elmész, akkor biztosan vissza fogsz jönni, ebben egészen biztos vagyok. Mindenki olyan biztosabban, hogy vissza fogok jönni. Én attól tartok, hogy nem így lesz. Mintha egy szekéren utaznál, amelyről leszállsz virágokat szedni, és közben a szekér tovább halad. Már sosem tudod utolérni. Talán elérheted a következő állomáson, nem? Nem. Az a szekér már a ti szekeretek, nem az enyém. Miriam, adjál valami olvasnivalót! Mi az, Judit, te csomagolsz? Igen. De hát hogy, a bizottság nem adott hozzájárulást, vagy a vezetőség mégis beleegyezett? Senki nem adott hozzájárulást, én döntöttem így. Hát akkor hogy? Saját felelősségedre elutazol? Igen. Mi? Te elhagysz bennünket? Mit faggatod, nem látod? Elmegy és punktum! Hát már kérdezni sem szabad! Már egy szót sem szabad kiejteni! Na ezt nem tudtam volna elképzelni! Stern Judit elhagyja a kibucot! Éppen Stern Judit! Habár megértelek! Gondoltam már erre én is, hiszen a tehetségem nem kérdéses, magam is vonzódom a művészetekhez. Milyen nehéz is volt számomra a világi színpa sok-sok csábítása, de én erős voltam, nem engedtem a kísértésnek. Meg amúgy is, a kibuc beleegyezése nélkül én sosem választanám a színpadot. Akkor inkább elfojtom a tehetségemet, vagy mondhatnám, feláldozom a tehetségemet a kibucért. Tőled is ezt várnánk, Judit. Hát vedd tudomásul, Judit nem olyan erős, mint te. Na, most örülsz? Én sem olyan tehetségtelen. Ja, így már értem. És én még féltékeny voltam rá, Judit. De most már tudom, hogy csak az lehet tehetséges igazából, aki fel tudja áldozni azt. Olyan fontos a tehetség kérdése. Hát nem látod, hogy... Pardon! Tehetségről nem vitatkozom veled. Mint az imént mondtam, számtalanszor mondták rólam, hogy kimagasló tehetség vagyok. És nálad nagyobb szakértők. Azért meg nem csak te érezhetsz magadban tehetséget, hanem... Hanem? Hanem én is! Igen, én is! Miért is te? Sőt! De én fel tudom áldozni magamat, nem úgy, mint te, Judit. Na most már tudod, miről lehet felismerni egy valódi tehetséget. Nézd, Aliza, könyvet most nem adhatunk. Miért nem? Mert eltározunk. Tudom én, hogy másról van szó. Játszod a védőügyvédet, és vedd tudomásul, most már nem is kell a könyv. Na, hál' Istennek befejezte. Megértem itt. De ha lenne valaki, aki kimondaná a nevet, akkor talán lemondanék a Tel Avivi lehetőségről. De ilyen ember nincs. Judit! Jó hírt hozok, találd ki! Á, Miriam, te is itt vagy? Jó, tudd meg te is, találjátok ki ketten! Ki csomagol? Ki utazik? Judit, te utazol? Én utazom. Úgy, Tel Avivbe, nem de? Igen. Mikor határoztad el? Egy szót sem szóltál erről. Az éjjel. Cvi, hány óra van? Hét felé jár. Már ennyi az idő, akkor nekem mennem kell a raktárba, de utána visszajövök Judithoz, nélkülem nem mehet el. Köszönöm, Miriam. Tehát ez a vége, vagy talán fordítva. Ez a kezdet. Nem értelek, minek a kezdete? Semmi. Egy másik, egy új élet kezdete. Ez az első lemondás, az első visszavonulás, a többi ér utána. Azt hittem, hogy te jobban megértesz, hiszen otthon még jó barátok voltunk a kezdetek elején, emlékszel? Nem tudtam, hogy a barátságunk megszűnt volna. Csak most hallom ezt tőled. Ha barátok lennénk, akkor a segítségemre lennél, a kezedet nyújtanál, tanácsot adnál, és nem hallgatnál, mint egy szfinx. A gyűlésen sem támogattál. Azóta pedig egyáltalán nem tartottak fontosnak, hogy egy szót is szólj hozzám. Vagy legalább segítettél volna egy tekintettel. Ezt nevezed barátságnak? Igazad van. Ezt nem lehet barátságnak tekinteni. De mit mondhatok? Mit mondhatok, és éppen én, aki ismer téged? Aki tudja, hogy mit jelent neked a kibucz. Aki tudja, hogy mennyire akartad a hegedülést. De voltak más okok is, amiért így tettem. Nézd, Judit, kötelességem volt hagynom, hogy a magad útján menj. A magad belátása szerint. De adjuk, nem lett volna szabad még ezt sem mondanom. Na ez az, Cvi. Ó, de felelősségteljes vagy, jaj, de becsületes, de nehéz a te sorsod.
egyszerűen félsz magadra venni egy másik ember sorsát. Ezért zárkózol be, és nem tudsz segítséget adni, amikor másnak szüksége lenne rá. És azt mondod, hogy neked nehéz. Judit! Ne mondj semmit! Már úgy is döntöttem. Egyébként mi az a fontos dolog, amit annyira mondani akartál? Megkaptuk a letelepedési engedélyt Gálival. Letelepülést? Judit, kérlek, ne sírj! Hiszen ez volt az álmod. Ezért hagytad ott az óhazát. Miért ilyen nehéz ez az egész? Miért kell lemondanom az életem egyik feléről a másikért cserébe? Miért éppen velem történik meg mindez? Nem csak neked nehéz, Judit. Nem csak neked kell áldozatot hoznod. Hát nem látod, hogy egy egész zsidó nemzedéknek ez a sorsa? Ezernyi fiatalnak, akik ott hagyták az iskolát, eldobták maguktól a megszokott nyelvet, a gyermekkor anyanyelvét, azért, hogy egy új életet kezdhessenek egy új földön. Minden nemzedéknek végig kell harcolnia ezt a harcot, de ez a harc csak akkor lehet sikeres, ha minden egyes ember meghozza a maga áldozatát. Most neked kell döntened a magad áldozatáról. Ez a kérdés pedig mindaddig gyötörni fog, amíg el nem jutsz ahhoz a tudathoz, hogy igenis érdemes áldozatot hozni egy új útért, egy új világért, egy új hazáért, a lemondásokért cserébe. Nézd, Judit, nem szabad megalkudva élni a kibucban. Így csak szívből maradhat az ember. És most, mint annyian, te kerültél a válasz után. Azt hittem, hogy könnyebb lesz. Elhatározok valamit, és úgy lesz. De közben szétfeszülök, ketté hasadok. Egyik felem elveszti a másikat. Nincs senki, aki ebben segíteni tudna. Anya, vagy egy barát, aki legalább egy szót szólna. Azt várod, hogy más mondja ki helyetted? Hát hisz ezért jöttél ide. Ezért hagytál mindent magad mögött. Itt van a helyed közöttünk. Szükségünk van rád. És nekem is. Neked is. Ezt mondani kell. Nem is, köszönöm. És mi lesz a hegedűvel? Majd játszhatsz mindenki örömére, Izrael állam megalakulása és az Alia napjának ünnepén. Nem. Inkább elrakom a hegedűt. Kinek a részére? A következő nemzedék részére. A mi gyermekeink részére. Hát ha Szenes Annára gondolunk, akkor nagyon értékelni kell, mert az akkori időknek, az akkor a cionista mozgalomnak egy csodálatos hőse, egy csodálatos alakja lett az utolsó időben, amely cionista mozgalomról meg kell állapítanunk, hogy amikor bekövetkezett a német megszállás és később, ők rengeteg embert megmentettek, ugyanis az ő ellenállásuk, az nagyon érdekes volt, ellentétben a lengyelországi, ukrajnai, stb. Csoportoktól, ők nem úgy harcoltak, hogy ők fölléptek fegyveresen a németek ellen, ez teljesen reménytelen lett volna, tehát egyetlen német katonát sem lőttek le, viszont rengeteg hamis iratot gyártottak. És ezekkel a hamis iratokkal
tízezrek, ha nem százezrek életét megmentették, nagyon határozottan lehet ezt állítani. Úgyhogy a szionista mozgalomnak azután 45-48 között nagy lett a tekintélye, és nagyon sokan a tagja, ez az volt a szionista mozgalomnak a, ugye a kommunista hatalom átvétel, a virágkora Magyarországon. A hivatalos állami szervek is nagyon pártolták a szionista mozgalmat, ugye? Hát például Tildy Zoltánról, a köztársasági elnökről megjegyezhetjük, az nagyon érdekes, hogy ő is a szionistákat többször fogadta, és hát hangsúlyozta, hogy ez milyen fontos és milyen jó ez a mozgalom. De ugyanakkor például az ő egyénisége jelen református lelkész volt, de egyszer egy zsidó kisbabának a 80-napos körülmetélési ünnepségére eljött, hát mint komának választották Szantóznak, ami hát eléggé érdekes, szóval ilyen dolgai voltak. Hát persze ezt azért megjegyezhetjük, nem tudom, hogy tulajdonképpen az ő veje is egy kikeresztelkedett zsidó volt, a Csornoki, eredetileg Bun volt a családneve, akit aztán a kommunisták felakasztottak egy évre rá, ugye? Ezek ilyen. Egyébként abban az időkben, amikor a megmaradt majdnem 200 ezer alatti magyar zsidóságból bizonyos adatok szerint 47 ezer volt szionista szervezetek tagja, ez kicsit sokallom, de ha mondjuk beszámították mondjuk zsidó szervezeteknek a zsidó voltákat is, akkor elképzelhető, ugye? És hát aztán, amikor ki lehetett egy-két évig, ugye hát létrejött Izrael 48-ban, ugye, akkor hát természetesen megkísérelték azonnal a kivándorlást, sokan 70 ezeren akartak, de hát nem eresztettek ki annyit, 14-15 ezeren napig akkor vándoroltak ki. Azután a kommunisták mondván, tulajdonképpen ez a fordulat, ez tulajdonképpen logikus, azt mondták, hogy miután Izrael állam létrejött, a cionista mozgalom, amelyik az államot létrehozta, az okafogyott, és ezzel aztán megszüntették. És létrejött ugye Izrael, látjuk, hogy ahol a telepek vannak, az lett Izrael állam. Az arab államok azonnal május 14-én 48-ban megtámadták, és a hősies harc az ottani 650 ezer zsidónak a hősies harca nyomán ezt a háborút, amelyet ellenük felszerelt hadseregek, arab államok folytattak, ezt ők megnyerték, ez egy csodálatos dolog volt. A rendszerváltás után első izraeli nagykövettel, a Klaus úrral én beszélgettem, ő mondta, hogy fiatal fiúként kikerült oda, ugye, hát a cionista ifjúsági szervezetekkel, és a kikötőben azonnal buszokra rakták őket, a fiatalabb évjáratokat. Fölszállt minden buszra egy katona, aki megmutatta, hogyan kell megtölteni és elsütni a puskát, és azonnal harcba vetették őket. Latrunnál például ilyen előző napokban érkezett fiatalok, gyakran a budapesti gimnáziumoknak a növendékei voltak, így idő növendékei, ezrével estek el, úgyhogy azóta sem emlékoztott ezt hirdetni. Hát az ő áldozatkészségük az tulajdonképpen a folytatása volt. Hanna Szenes, vagy Szenes Anikó, teljesen egy hogy mondjuk, mert a magyarságnak is tulajdonképpen a függetlenségi hőse ő, ugye az ő hősiességének és önfeláldozásának, amelyre a legnagyobb tisztelettel emlékezhetünk születésének centenáriumán. Köszönöm figyelmet!